szeretettel és tisztelettel köszöntök minden megjelentet hagyományos idősek napi műsorunkon. A falu életében ez már a 19. ilyen ünnepség, 2000-ben tartottuk az elsőt. Az idő csodákat művel, sebekre gyógyít, bánatot küld el, új hónapot, évet, évszakot hoz, szomorúságot vagy örömet okoz. Az idő nyúlik, de kézzavar, miért nem újhagna, ha akar? Hisz mindig reggel vagy napsugár, időtől függetlenül énekel a kismadár. Múljon az idő, engem nem zavar, múljon csak, múljon, ha akar. Az idő, mint egy drága kő, mint a boldogság, csak eljön. Egyformán szép mindenkor, mert mind az életről szól. Mindegy, hogy idős vagy fiatal, csendes vagy erős az zivatar. Hisz a fiatalság el nem múlhat, ez egy örök igazság, mit mindenki tudhat. Hisz a fiatalság minden embernek megvan a lélekben, csak több tapasztalata lesz az életben. A lelki fiatalság nem a gyerekeké, hanem csak a jó embereké. Hiába idős a boldog ember, ha rendelkezik ugyanannyi élettel. Átéltek már sokféle rendszert, rengeteget, megismerték a különböző embereket. Az idő csodálatos, az idő tapasztalat, de lelkében az ember mindig fiatal marad. Oly csodás, mikor új életet adhat, mikor egy kis unokát kaphat. Mindezt az idő teszi lehetővé, de nem tehető minden megfelelőssé. Példaképül szolgálni az előző nemzedéknek, olyan embernek lenni, kire felnéznek. Utat, célt, jövőt mutatni a gyerekeknek. Komoly feladat ez az idős embereknek. S hogy mekkora boldogság idősnek lenni, célokat az életben megvalósítani. Nem kell más, egy kis idő csak, megmutatni az utat a fiataloknak. Ipoly menti népmese. Egyszer a cigány elment a templomba. Hát a tisztelendő úr éppen arról prédikált,
hogyha a Jóisten akárja, akár a kapányára is elsülhet, mint a puska. Etsző osztalna cigán, két kapál a földeken. A tisztelendő úr meg ára járt vadászni. A tisztelendő úr lelőtte nyulat. A cigán meglátta, odaszaladt, s fölvette. Viszi nagy boldogan. A tisztelendő úr meg rászólt. Hey, te cigán, hova viszed azt a nyulat? Hiszen azt a nyulat én lőttem. De hogy maga lőtte, azt én lőttem. Mivel lőtted te? Hisz még puskor sincs. Hát a kapanyelibe. A kapanyelibe. Azzal már láttál te lőni? Hát, tisztelendő úr, nem maga prédikálta a múltkó, hogyha a Jóisten akárja, akár a kapanyele is elsülhet. Hát, igaz, gondolta a tisztelendő úr, s ezért osztán azt mondta a cigánynak. Na jó van, vidd haza azt a nyulat, de ne edd meg, majd hónap eldöntjük, ki legyen az a nyulat. Azért lesz majd, aki szövbe támadik. Jó van, egyezett bele a cigán. Ment haza a cigán nagy boldogan a nyúlba, azt mondja a feleségének. He, asszony, nyúzd meg, eszünk egy jó vacsorát. De közben elmesélte, hogyan jutott hozzá. Azt mondja a felesége. De mi lesz, ha a tisztelendő úr szövet álmodik, mint te? Ne félj semmit, bízd csak érdem. A nyúl pörködből jól bevacsorázott a család. Lefeküdtek aludni. Reggel aztán a cigán ment a plébániára. Azt mondja neki a plébánosi. No te cigán, hát, hol van a nyúl? Úgy volt az egyenség, hogy rögör idehozott, s majd eldő, kijössz. Előbb mondja el a plébános úr, hogy mit álmodott, aztán majd elmondom én is. Hát én nagyon szépet álmodtam, mondja a plébános. Azt álmodtam, hogy volt egy nagy létre, s én azon fölmentem a mennyországba. No látja, én meg azt álmodtam, hogy maga onnan már vissza se jön. Hát ezért megettük a nyulat. Kötésüknek 50. évfordulójának alkalmából ismét fogadalmat tegyenek. Mit mond?
Azt ott tedd be a fogadat! 50 év, 50 év nagy idő. Két szerető szív. Nem is volt szerető? És a kuccos maca? És a keserű Mária? Az ki volt? Ja, tényleg. Azért. Mi jellemzi két ember kapcsolatát? Békesség, hűség, gondoskodás. Gondosság alá akartok helyezni? Azt mondja, hülyeség ellen nincs orvosság. Hosszú utat tettek meg együtt. Milyen útról beszél? Hát a Lenini útról. Ja, biztos arra gondol, amikor elvittelek Kárlovivariba. Szóval mindig csak a puccos macát vitted el, nem engem, te szerencsétlen nyomorult. Az élet útján biztosan voltak göröngyök. Hát defektet is kaptunk. Voltak nehézségek is. Ja, a feleségem! De mi a titok? Mi tart össze két ember 50 évig? A lakás! A szeretet melege. Mit mond? Azt, hogy meleg vagy. Néha-néha szeretnénk a homokórát megállítani. Mi? Még mindig azt mondja, hogy meleg vagy. Az életben azonban a legfontosabb a harmónia. Ez a Mónikáról is szól? Nehogy is! Valami harmónikáról beszél. Ennek jegyében... Ez BKV ellenőr? Ennek jegyében hozzád fordulok, Kovács Gyula. Akarod-e házastársadul az itt megjelent Prosztó Fannikát? Ki az a Gyula? Akarod-e házastársadul az itt megjelent Prosztó Fannikát? Miért? Már nem az? Felteszem a kérdést ismét. Akarod-e házastársadul az itt megjelent Prosztó Fannikát? Mi maga? Válóperes ügyvéd? Persze, hogy akarja! Akarja a rossz sem! Prosztó Fannika, akarod-e férjedül az itt megjelent Kovács Gyulát? Még az egyszer igen. Anya, te mostan akkor érdekül jöttél hozzá. Hogy is! A gyerekek akarták így. Nekünk vannak gyerekeik? Vannak. Ketten vannak. Hát és hol vannak? Amerikában vannak. Hol vannak? Amerikában. Hát ők adják télen és nyáron azt a két doboz szardíniát. Üzenj nekik valamit. Gyerekek, elfogyott a szardínia! Édes Istenem! Mértem a Kovács Pistihez mentem feleségé, már anyám is megmondta. Ez volt az egyetlen értelmes vér mondata a vén madári esztőnek. Te hogy beszélsz az anyámról? Hát mióta anyám földobta a talpát, azóta az ördögök fejvesztve menekülnek a pokolból. Te szerencsétlen! Miket beszélsz itt össze anyámról? Most, hogy mindketten igent mondtatok, tessék egymás megcsókolni. Kit kell sokkolni? Engem kell megcsókolni. Kovács Gyula, húzd rá a gyűrűt Prosztó Fannika ujjára. Hát, ha van itt valahol egy hullahopkarika. Mindegy. A lényeg úgyis a gesztus marad. Ki a gusztustalan? Te vagy a gusztustalan. Akkor mi volt ez az ünnepség? A temetésem! De ne ülj, mert megváltoztattam a végrendeletemet. Nincs örökség, mert mindent magamra hagytam, és viszem magammal a sírba. Harmadik legidősebb emberünk sajnos nem tudott eljönni, Andrus József 92 éves lesz novemberben, és 1927. november 18-án született.
Isten éltesse erőben, egészségben, és hát javuljon, gyógyuljon föl, hogy a következő évben itt tudjon lenni. Köszöntsük őt egy nagy tapsot. Hál' Istennek van olyan idő, szépkorú Páncsóki lakos, aki még jó egészségnek örvend, és itt tud lenni körünkbe. Ő a Beck János bácsi, aki nem kevesebb, mint 97 éves lesz decemberben. És a falunk legidősebb asszonya, Fát Mihályné, 98 évet betöltötte május 18-án. Isten értesítésére. Ígéretet tettük önöknek, és neki is, hogy ha a századikat ünnepeljük, akkor itt egy jó nagy tortával mindenkinek jusson a századik születésnapi alkalmából megsütött tortából. Isten értesse még egyszer. Természetesen nem csak a legidősebb lakóinknak, hanem minden Láncsóki nyugdíjasnak, minden Láncsókinak, de elsősorban önöknek, akik itt vannak, jó erőt, egészséget kívánok, és nagyon kellemes, nagyon boldog nyugdíjas éveket kívánok önöknek. Köszönöm szépen! Ha elfáradtál, mert elmúltak az évek, ne csüggedj! Keresd a korodnak megfelelő szépet. Ami mellett fiatalon elmentél rohanva, most rábírsz megnézni, botra támaszkodva. Neves, szeres, a bajt soha ne keresd. Örülj a mának, a holnap már rosszabb is lehet. Keresd barátokat, a bánatodat oszd meg. Ha osztozol bármiben, egyre kevesebb lesz. Soha ne hidd, hogy a sorsod a legrosszabb. Mindenki magáét hiszi a legnyomorultabbnak. Légy vidám, mert teljesen mindegy, az élet úgysem áll meg, és úgy sokkal könnyebb. Ne sajnáld magad, légy arra büszke, sok mindent átéltél, és mégsem tört össze. És mert visszahozni semmit sem lehet, fogadd el így, és élj emberhez méltó, derűs életet. Anna, nagymama, nagymama leszketek, de fogja a kezedet, s elvezet a gondon át minden féltős unokát. Nagymama rosszul lát, de visel egy ókulát. Pulcsit köt, s verset szaval, vézefüstben lekvárt kavar. Nagymama lába fáj, mégis veled szaladgál. Verseny fut az idővel, majd megérted idővel. A nagymama elringat, simogat és puszilgat. Hallgass meg, hogy mit mesél, s az ő álma te legyél. Nagymama szíve nagy, neki jobb nincs, gyerek vagy. Néha-néha öleld át a nagymamát, a nagymamát. Becsüljük meg minnyájan a jó öregeket, kik életet adtak, s minket felneveltek. Becsüljük meg minnyájan életünk fáját, az emberi élet legszebb koronáját. Becsüljük meg őket szívünkkel, lelkünkkel, soha el nem múló, tiszta szeretettel. A jó öreg legyen tiszta szeretettel, szívünknek, lelkünknek legszebb glóriája. Becsüljük, tiszteljük a jó öregeket, ha rongyos, ha béna, ne nézzük le őket, mert nem tudjuk, hogy rongyos, öreg béna keze,
kenyerünk, tondíjunk, nem ő teremtette. Ne nézzetek félre, ha öreget láttok. Emeljetek nekik jó szívvel kalapot. Mert az öreg is volt ifjú tavasz a hajnalán, a legszebb virágok nyíltak életfáján. Tiszta szeretet virult a kebelén, melynek te vagy a virága, gyümölcse. Azért becsüljük meg a jó öregeket, kik életünk adták, s miértünk küzdöttek. Simogassuk meg őszülő hajukat, csókoljuk meg neki barázdás arcukat. Töröljük le fájú könnyeiket, vigyünk a szívünkbe tiszta szeretetet. Igaz jó szívvel becsüld az öreget, ki nap-nap után ballag, sírjához közeled. Becsüld az öreget szíveddel, lelkeddel, mert az idő elszalad, és te is megérkezel. Wir kann damals fahre Kinder, manchmal durch Haus wessen Winter. Recht gewitzt und auch nicht dumm, heute uns so schnell nichts um. Mehren essen wir mit Reck, Schuhe putzen wir mit Speck, Pfeil und Bogen selbst gebaut, aus dem Garten Obst geglaubt. Blaue Flecken an den Bäumen, nicht nur Briegel, auch Vereine. Lag der Ball in Nachbarsgarten, mussten wir so oft Stunden warten. Säge, Zange, Nägel, Hammer, Bretter aus den Abstellskammer, sorgte nie für Langeweile und für Spaß in Winterseile. Seifeskisten waren Rennen, Fußballstars, die Supermänner. Buden hoch im Baum gebaut, ständig abgeschürte Haut. Mit dem Fahrrad lang gelegt, schmerzhaft in die Hand gesägt. Barfuß über die heiße Straße, rumgejammert wurde immer. Liebe Kinder, seid nicht ehrlich, lebet wir nicht auf gefährlich. Dennoch ist das eine klar, unsere Zeit war wunderbar. Megyesi Imre, öreg anyuka. A ház előtti kis padon öreg anyuka ül. Bánata elől emlékcsónakon múltba menekül. Réges rég volt fiatal, arca földerül. Eszébe jut a rég nyár, ablaka alatt cigány hegedül. Hold ezüstje ragyogott, dar szívéhez ért. Visszajár még az a nyár, csillaggal volt tele az ég. Rég elszállt ifjúság, emlékcsónakon elvink hozzá még. Elmúlik a bánata, csak maradj vele még. A ház előtti kis padon öreg anyóka ül. Szíve mélyén valahol még szól a hegedű. Szemébe könyv szökik, lelke megremeg. Feje felett kék égen útnak sötét fellegek. Lábaihoz hűséges kutyája oda települt, éldegélnek kettecskén, szíve még földerül. Bánata elől emlékcsónakon múltba menekül.
a ház előtti kis padon öreg anyóka ül. Tűnt ifjúsága emlékeivel, csendben, álomba szenderül. Szeres korhatánból. Ha ölelés tudod, nem köt a korhat. Ha megfáradt, tívíts, örömet hordasz. Lenni kell álmak, lenni kell oknak. Legyen céljuk a fáradt karoknak. A ölelés és a mosoly tárja a lélek, érzi, hogy itt vagyok. Érzi, hogy élek. A szeretet parazsát ne hagyd kiülni, a lélek fájdalmát hagyja ülni. Tárd ki a szívedet, így szeretettel, öleni, örülünk, és így az ember. Juhaszné, Dészes Annikó, Vén Betya. Hajadban őszt szőt a napsugár. Tartásod elevinett, nem sugár. Lépteinél már megkopott, alig hallható, nem kopog. Tudod, lassabban tovább érsz, gondosan figyeld, hová lépsz. Emlékek gyöngysor a kávám hint, homályos szemedre párát hint. Felbukhat a sok szép régi nyár, szerelmes, perzselő és vidám. A tavasz bódító illata, énekes madarak végdala. Látod a szerint szép szemmel állt, öleled mátszámú karcsú derekát. Látkacsint pajkosan csongot ad, felelít az emlék és a módalat. Döbbenten eszmélsz a jelenre, nem a csógi hatott a testedre. A kája mellett ülsz sportosan, és forrad volt, kortyogatsz boldogan. Négy családról áldott az öregek baráta. Áldott, aki megértéssel kísér, és fogja reszkető kezünket. Áldott, aki tudja, hogy hallásunk nehezen kapja el már a szót. Áldott, aki nem csodálkozik, hogy sok mindent nem látunk, és lassan jár nálunk az ész. Áldott, aki nem veszi észre, hogy ma megint kiömlött a kávé az asztal. Áldott, aki mosolyogva áll meg, hogy elbeszélgessen velünk. Áldott, aki nem árulja el, hogy ma kétszer hallotta tőlünk ezt a történetet. Áldott, aki fel tudja idézni velünk a tegnap emlékeit. Áldott, akitől megtudjuk, hogy nekünk is jut még tisztelet, szeretet, hogy nem vagyunk azért, míg mi se egyedül. Áldott, aki segíti vinni öregségünk keresztét, mely nékünk is oly nehéz. Áldott, aki szerető leleményességgel segíti ingadozó lépteinket a hazafelé vezető úton. Elnéztem volna az órámat, pedig higgyék el, már jó pár éve ide járunk a nyugdíjas klubba, pedig mi szeretünk ám ide járni, mert tudják, a mi dolcsikánk, mosolygó arca, forró kávéval vár minket. Aztán kávézgatunk, kártyázgatunk, beszélgetünk, tervezzük a jövőt, meg a születésnapokat, kirándulások. Na, azokat nagyon szeressük, mert tudják, olyankor iszünk egy kupica pálinkra, aztán jó kedvre kerekedünk. Bizonyám, szeretnék ide járni. Úgy látom, talán lassan jönnek már többiek is. Na most nézzék meg őket. Az egyiknek itt van, a másiknak ott van. Aztán meg rohannak a doktorhoz. Jó, ott az egyik az meg még a szívgyógyszerét is magába hozta.
Hilda, nekünk is adjál! Pági! Már út közben elosztogatja! Pági! Higgyétek! Lenne nekem egy jó lesz? Na figyelj! Pírók söprítve! Főzetet csinál! Így hamar egészségre találunk! Na! Magját veheted hitelbe, aztán igyod, hogy ma főtel. Olyan vérgonc lesz ő tőle, meg is hízunk tőle. Kérdél, hova? Vérgonc lesz a napon tőle. Reggel igyod, mint a téla. Este igyod, mint a vizet. Ha ezt mind betartod, érted, sokra viszed. Jó! Hát most mozgassuk meg a rendcsontjait. Jó! Hallgassuk egy kis zenét, aztán zumba! Jó! Jó! Keressétek meg a rendcsontjait. Jó! Indulhat a zene! I got
fáradt már a szemem, jó lenne lehújni valahol. Hol van hát az otthon? Hová kell eljutnom? Hol pihenhetnék meg? Mondd meg, hol? Hol van nyitott ajtó, ami vár reám? Hol van meleg kályha, ahol szárad a ruhám? Drága, otthon merre vársz? Drága, otthon merre vársz? Hol van hát az otthon? Hová kell eljutnom? Hol pihenhetnék meg? Mondd meg, hol? Hol van nyitott ajtó, ami vár reám? Hol van meleg kályha, ahol szárad a ruhám? Várjunk, még nincs behúzva még a fét, várjunk, még nincs
behúzva még a fék. Nem törődöm már az éveimmel, az egészségem sokkal fontosabb. A vérnyomásom jobb, ha nem is mérem, s a látleletek régen titkosak. Annyi mindent adott már az élet, szép családot, jó barátokat. Köszönettel még csak annyit kérek, az ördög vigye minden gondomat. Jó, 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 az élet, jaj, de jó. Haj, jaj, jaj, nincsen semmi baj. Szép, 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 az élet nagyon szép. Várjunk még, nincs behúzva még a fék. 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 Én azért szeretek a klubba járni, mert itt szórakozunk, elfelejtjük a bánatot, kicsit felvidulunk, beszélgetünk, játszunk, és jól érzem magam. Én egy vendég vagyok, Apostagról jöttem, Bács-Kiskun megyéből, és Bodini Margitkához jövök mindig egy hétre, és nagyon szeretek ide járni, másodszor vagyok itt, és nagyon megszerettem mindenkit. Nagyon fájó szívvel megyek ma haza. Én azért szeretek ide járni, mert nekem ez a második otthonom, én itt jól érzem magam. Azért szeretek ide járni, mert nem érzem a magányt, mintha otthon lennék. Nekem ez egy otthon, egy biztonságos otthon, mint a számomra. Én azért szeretek ide járni, mert jó a társaság, és otthon csak egyedül lennék. Én meg azért szeretek ide járni, Major Zoltánné vagyok, az én fiam Kaposváron lakik, és akkor nyugodt, ha este fölhív telefonon, és megkérdezi, anyu, voltál az otthonban? Igen. Akkor jó, akkor nyugodtan fekszem le, nyugodtan alszom, mert ha valami történik veled, van, aki szóljon nekünk, hogy történt velünk baj, és itt az otthonban eztet megkapom. Én szeretek ide járni, most már 11 éve lesz. Lipteodoron jöttem ide, és nagyon szeretem a barátokat, a közönség, dolgozunk, kötünk, horgolunk, hímezünk, és nagyon szeretünk barátkozni mindenkivel. És várunk még vendéget, hogy jöjjenek. Szuper. Így jó érzem magamat. Mert itt vagyunk közösségben, és már 18 éve tagja vagyok ennek a társaságnak. Hát igaz, nem ezek a régiek. A régiek már elmentek, már 90 éves leszek. Január 30-án akkor, ha azt meg tudom tartani, vagy elérem azt, akkor cigán zene fogja, elhúzja az én otámat. Itt ötöttem be a 90. életévemet is. Köszönöm szépen! Ilyen csváb vagyok, tudod, Lipteudi, de nem baj, szeretek ide járni, és minden évben szabad nekem a verset mondani a német. Olyan jó, hogy visznek mindig az orvoshoz, a lányom nem ér rá, beossza, hogy mindig visznek, hoznak a gyógyszer, meg minden, hogy így fölkarultak itten, mindenki szeret, és mindenkit puszizom. Kedves idős társaim, higgyétek el, hogy ki kell mozdulni a közösségbe. Én ezért érzem jól magam, az idősek klubjában már 15 éve, sokat kézimunkázunk, olvasunk, tévét nézünk, rejtvényt fejtünk, kártyázunk, kirándulunk, jól érzem magam, jó a közösség, és várom tisztelettel, mindenkit szeretettel. Rád a házam, de teljed, rászállod a cinnege, cinnege, de esd le róla, cinnege, cinnege, leszakad a tetteje, tetteje. Ma lesz
szakad, mi lesz? Vélem sárga lábú, cinnege, cinnege, de es le róla. Cinnege, cinnege, leszakad a teteje, teteje. Egy, két, há, és ne a házam, teteje, teteje. Rászállott a cinnege, cinnege, de es le róla. Cinnege, cinnege, leszakad a teteje, teteje. Ha leszakad, mi lesz? Vélem sárga lábú, cinnege, cinnege, lehess le róla. Cinnege, cinnege, leszakad a teteje, teteje. S volt egy kemence, belebújt a kis Bence. Kormos volt a kemence, fekete lett kis Bence. Ránézett a mamája, nem ismert a fiára. Becsukta a kemencét, jó lett!